Na, hol a játékunk? Ott van, megjött. Na, sziasztok, kellemes péntek estét mindenkinek. Folytatjuk a Sherlock Holmes kalandjait. Mégpedig a malomban. Ott eljutottunk. Miután sikeresen átmókoltuk magunkat a bíróházán, meg a további részeken utána. No, nézzük meg, hogy hol. Itt hagytuk abba. Igen. És akkor betöltjük. Esztete. Jó. Na, itt volt ez a padló, amiben beletöltük a bicskánkat, szó szerint. Sajnos, úgyhogy, ja. Úgyhogy nincs bicskánk. Nincsen, késünk, mert eltölt. Nem jó. Aztán itt van egy fal, amiben van valami luk. Nem működik a lámpák. Menjünk le a lépcsőn. Strange. This opening has been boarded up, but I'm sure that I didn't see it in the attic. Ez nem a másik oldalán van a luknak a falon, vagyis hát az üreges falnak. De úgy nézem. Watson seems to be in control of the situation. Watson meg a süget, meg a néma, meg a vak. Mi ez itt? Söprű! I can't do that. Az. This broom is in good condition. Nagyon jó. I can't do that. Mit nem lehet csinálni? Na jó, akkor... Ott nem megyünk be, ott van a Watsont. Hoppá, itt van egy kaiba. Hát ez mi? Lehet menni a malomhoz? Nem lehet menni a malomhoz. De be lehet menni. Na, eltaláltunk kulcsot. Ki. Ó, igen. Na, az pont jó olyan, reméljük van benne egy bicska is. Okay. The blade of this spade seems very solid. Mi van még itt? Nem akar megfordulni komolyan? Oh, okay. That could be useful. Ez mi? Jó. The blade of this... Hallottuk? Jó, hát az ásót nem tudom fölvenni. Na jó, menjünk itt. A műzével. That could be used as a weapon in a necessity. Okay. Ikra az ásót, nem? Menjünk ki, nem elmésztünk. Aha. Van húzó.
A gyásonkó, yeah. Nagyon jó. Aki jön kupán meg, akkor... Nincs itt már semmi más. Annyi szerszám van itt, hogy lehetne. Hát nincs. Na jó. Ott semmi. Oda nem megyünk. Még vissza, azt nézd meg a falat. Hát az ásról ki lehet ütni, vagy mit tudom én. Vagy egy kézzel nem lehetett. Jó. Aha. Aha. There is an iron bar in this wall. Amy Rude. Very good. The false wall's framework is held in place by an iron bar across it. Oké. Ezt fel tudjuk törni az ásóval. Ha már késem beletörött, hogy a fene vinnél? Of course, a secret hiding place oda which nézd. contains a real arsenal. Hűha, komoly. Boxes of weapons. This chain is several Lánc. yards long. A Gatling machine gun, Képágyú. a real war weapon. Az anyja. Hát ez nem aprózzál. New pistols. Oké, pisztoly, nem kell pisztoly? Semmi, ennyi? Azt a mindenit. Egy vele rakat. Hoppá, nem jó? All the lamps are out of order. Oké, lámpák nem működnek. I need something. Így szám. Cog. The flour is spread Oh, out over nice. the floor. The sack is empty. Very good. De van valami. Mi az? Ez ez. Harry Ferguson. Várjál, Ferguson az a mizé volt, az a... Bűvész, nem? Bűvész. Tartózkodási hely és idő, kód, véti... Milyen kód? Mi? Mi az ez? Mi van? Hát a Ferguson naplója. An information csak... card. Interesting. Ez most mi akar lenni? Nem értem. Ugyan? Fúrjuk ki az összes zsákot, hát ha van bennük valami mindig. Flour is spread out over the floor. The Nagyon jó. sack is empty. Hát Very jó. good. Ott is van valami. A cog. Hoppá! De mi ez? Oltalomlevelek. Mi a tököm? Ezek kémek? Vagy mi az ez? Mister, nincs beírva név. Ez ilyen hamis papír? Ó. Safe conducts in case of crisis. Passports Ha. for high-ranking civil servants. None of them with Ezek names on them, kémek? Vagy le obviously. akarnak lépni? Vagy mi az? És aki az több ízét is. Többi zsákot nem lehet így szét fogdosni. Mi ezredes? Végzett, Csabi? This Az ott millstone seems to be in good condition. Aha, jó. És rutin. Na várjunk. This millstone seems to be in good condition. Jó. Perfect. Aha. Ó! De most rózsa.
Ja, a tolvaszímet, azt láttam. Na várjunk csak. Ott a falban az... Ó, na várjunk csak, a kosorok. There should be a cog here. Igen, de csak egy izénk van, és 2 hely van. Azt mondja, hogy... Várjunk csak, ott ki... Ez egy rács. There, the rope is in place. Kéne kötni ez. Csak ezt be kéne indítani valahogy, de az kell még egy izé. The second cog is missing. Perhaps it is somewhere on the ground floor. Hát itt nincs még egy, akkor max nem is azt mondta, hogy a földön, hanem azt mondta, hogy a föld szinten, de mindegy. Akkor menjünk le a föld szinten, de ott van a Watson, meg a banditák, vagy nem tudom kik azok. Jöttök kika! Ott a Watson. Watson! Watson! Almost finished. I need to get the millstone working again. But Ja, it seems hiányzik egy there's a fogaskerék. gear missing from the mechanism. I look on the ground floor. Perhaps it's down there. Yes, Jó, be oké. quick. We shouldn't hang around here. Hát, All I can do baszki. now is wait for Watson. Jó, akkor visszaváltunk a Watson. I don't know what's going on up there, but Hogy this jog a liszt? flower has given me an idea. Milyen ötletet adott a liszt? Újra nyomtokat mutogat a izé, hogy melyik a gomb. És akkor addig a izék mit fognak csinálni? I need to find some information. 3. These inscriptions will help to find the right combination. I need to find some information. These Várjunk csak. Hogy kéne csinálni liszttel, rászórni a gombokra, vagy mit tudom én? Nem lehet csinálni vele sem. Várjunk csak. Ez itt mi? a medicine cabinet. Nagyon jó. A medicine. Meg kinyitni. Az ott mi? Üveg. Vodka. There's only a Vodka. drop left. Vodkázzuk meg a... Na, várjunk csak. De itt nem is tudok használni semmit, basszus. Ja, ez ilyen blünty-blünty. Nem tudom felszedni az izét. I need to These inscriptions will help to find the right combination. De ez csak 3, vagy hát egy véset. De akkor a liszttel, valamit lehet csinálni liszttel, nem lehet csinálni még semmit vele. Beszéljünk a pickókákkal. This poor man is De azzal nem fogunk beszélni. No, that's unsuitable for treating these wounds. Hát mondjuk az biztos. We've got nothing to say to you. Nem akar beszélgetni. Hát itt nem látok fogaskereket, de mi... Hogy ez az? A gear. Ez az. Nem egy kisméretű valami. Adjuk oda, hol a Holmes? Holmes itt a bizbasz. Ja, adod neki oda. All I can do now is wait for Watson. Oké, de... Most nem hagyhatja itt őket, nem?
Oh! A large, strong Ecset, na, azzal már lehet lisztezni. Talán. Lisztezzünk. Hát valamelyik gombon van ugyanilyen. Na, itt az ecset. Aha. Azon nincs, azon van. Three buttons, greasier than the others, hold the flower. Azon, igen, azokon vannak a izék. Tehát akkor a 3-as a középső, és akkor annál kisebb a 2-es, tehát 2, 3, 6, nem? Oh yeah! Mechanical time switches. Uh-oh! Rolls of fuse wire. Az nem jó. I found the timer belonging to an explosive device. You are terrorists, aren't you? The oppressive forces won't agree to civilized discussion. Propaganda by the deed is the only thing they hear. You are murderers. We are Még nem first and robbantottak. foremost free men. Maximum csak Free lesznek, from the nem? moralistic constraints of a system that exploits everyone. Szegény kis Constitute bárányka. a poor little sheep, lost without his flock. Ayeko, tell him that we won't Ezek go back oroszok? there. My brother speaks with the My wisdom brother. of a free man. My Come brother. to kill us. Do so, but we will never follow. De nem, de most We were fooled once. There valaki won't becsapta be a őket. second time. You are mistaken about me. I'm not a killer. Then you are even more of a fool than I thought. You don't even know hát ez why igaz, you are mert fogalmam sincs, hogy here. I kik ezek, pity hogy you. miért vannak itt You are valami even blinder than me. orosz lázadók, vagy nem tudom. Are you responsible for blowing up a judge's house in London? Justice and its representatives are the double Hoppá. dealers in this country. Judge Tudják, hogy Beckett bíró volt, a Beckett bíró? Thank God that Valamit it tudnak wasn't. róla. We made the bomb, but we weren't the ones who Ők put it ők into csináltak a place. bombát. The one who ordered it Megrendelő placed rakta it oda, az himself. lehetett a Holmes. Ja nie mogу больше терпеть Oroszok. такую боль. Let us look at my brother's wounds. He's suffering. No, don't move. I am a doctor. I'll do it. If only I had time to bring my medical Hát az alatt is vodkával nem fogjuk tudni Take this kezelni. easy. It opens the medicine cupboard. If you really are a doctor, you can help my brother. Brother. Segítsünk a brothernek. Hol? Elrakta a kulcsot? Elrakta a kulcsot. Hogy nyissuk? Mi van itt? Azt mondja, hogy... hydrogen Oké, peroxide, fehérítő. commonly known as bleach. Hát az fájni There's not fog. much left. Ugye, úgy This gondolom. will be useful. Semmi más? Ennyi? Túl jól ellátott kis izé. Összeöntjük a... hívjákkal a... Igen. Jó. Fáj a füle. That's unsuitable for treating these wounds. Az oké, csak fájni fog meg. Kevés. Beleraktam a vodkás üvegbe. Azt mondja, hogy nem jó. Nem jó. A kötszer, ez nem jó, mert először le kéne feltöltleníteni, nem? Így mi a halál? Most The engedi. Times. It's a London newspaper. Nem ez érdekel engem? No, that's... Nem jó. El kéne tenni? El kéne tenni? Oké. Jó, és akkor most? Most jó lesz. These bandages should halt the infection. Most jól néz ki. Hát ha mondjuk már most ilyen, akkor az elég person who szarság. ordered the bomb. Who is he? You are not part of his organization? What organization? Ha. The one he leads. The one that is responsible for the state we are in. Szegény. The one that tortured us. Why were you tortured? So that we should keep quiet. I understand. The head of a criminal organization ordered an explosive device which he then placed at Judge Beckett's house. Once the attack came off, he had you tortured to ensure that you wouldn't talk. Yes. And why Judge Beckett? He was in possession of Totál certain bizonyíték. evidence Ez most against him. totál lehet a But Holmes is who, for ebből the az love elem. of God? Giving you his name. Ebből would be az signing infóból. our death warrant. Hogy a szépen a Does bírónál either volt one of valami you know where the papír. missing cogs are?
Well, I think there's one under Jó, the az már wood megvan. pile near the fireplace. Oké, ez már megvan. I wonder what Holmes is doing at this moment. Holmes itt van a fogaskerék. Most akkor menjünk és adjuk oda a Holmesnak a fogaskereket, vagy mi a halál? There's no point in going there. Nem megyünk. Akkor adjuk oda a Holmesnak, csak így szóljon a Holmes. All I can do now is Na wait hát for ez így nem jó. Watson. Hát igen, igen. Édekes. Akkor hogy fogom eljutatni ezt a nyomvat fogos kereket a Holmesnak, he? Úgy még. Hát ez nem fog felmászni. Nálam van a fogos kerék, Holmes, földobom, kapja el! Mi az? Mi az? A gear. Még egy Thanks to fogas all kerék. Holmes. Figyelmeztetni, mire? Ha? 7 fogas kerék van. Nem értem, hogy mire kéne figyelmeztetni, de... Jabáljunk föl neki. Vagy ki kell menni, vagy most mi van? Ki kell menni, ezzel nem engedett ki. There's no point Nem, in most se going. enged ki. This axle links the wheel and the grindstone, which must be in the attic. Igen. Az ajtóra mutogat. There's no point in going there. Ha. Próbáljuk meg most felszólni a izének, vagy valami. Holmesy. Na, most? Thank you, Watson. Oké, odaadja neki. Na, most akkor visszaváltunk. Jó. Akkor berakjuk a... Melyik való ide? Mit tudom én? Perfect. Oké, és a másikat meg ide. És akkor mi van még az a harmadik, ami ott van a Watsonnál? The mill is still not working, yet everything is in place here. Akkor valami még nem jó. Gondolom én. És kell az is, amit Watsonnál van lent, nem? Nézzük meg ott az elején az a kerék, ott van már valami. This axle links the wheel and the grindstone, which must be in the attic. Ott volt a kéz. Most beraktuk a... Oké. Jó, megindult. What was that noise? Everything's all right. Ó, Let us see what this wall... az meg ott, az volt a varázsló. Vagy bűvész. Hűha az anyja. Lefalaszták. A body, I knew it. The magician was walled up here. Atya. Szerencsétlen. Mi a kezében? I have everything I need. De Now, mi? Mondd már, hogy mi az. Már megint nem mondja meg, hogy mi az. Agyam eldobom. Megsemmisíteni ezt a helyet. Mi van? Most mi? De megint nem mondtál. És ide se rakta be, hát az agyam eldobom komolyan. Szóval a játék titokban tart dolgokat előlünk, az milyen, nem? Azt se tudjuk, hogy mi volt a széfes papírban, mert elrakta a Holmes, és nem mondta meg. Azt se tudjuk, hogy ezen a papíron mi volt, mert nem mondja meg a játék, azért ez így durva, nem?
Nyit le. Egybe. It would be better not to go down there. Na basszus. Akkor mit akar? Nem azt mondta, hogy ideje elpusztítani ezt a helyet? Petróleummal kell valamit csinálni? Perfect. Te jó ég. Mit csinál ez a volt? Csöpög a petróleum. Holmes, what are you doing up there? Sherlock Holmes is here? No. I'm not staying here. Oh. Help me out of here. Don't move. You think you can stop us? Sherlock Holmes is a Uh-oh. dangerous man. I'm not hanging around here. Valaki waiting kiadja to kill magát a my Holmesnak szerintem, vagy ez tényleg egy pszichopata What are you Holmes. talking about? You don't know what he's capable of. Whatever are you doing, Doctor? Give me that gun. Where is Mr. Holmes? Oh-oh. You'd better remain Mindjárt here for a felgyullad moment. az egész. Am I under arrest? No, Doctor, of course not. Come here. Te jó ég. My wife did enjoy reading that last story of yours in the Strand, Doctor. That was a proper adventure. Ja, meg Do you think felgyullad you az might write egész. about this case someday? I'd like to see it. Oh, well now, I don't know, but that is very gratifying, and I'm glad to hear that your wife enjoys my writing, Constable. My goodness, Upsala. what on earth was that? Oh-oh. Húha. Inspector Baines. Oh-oh. The watermill is burning! Húha. Hát ez komoly. Most ez... Na jó. Holmes has managed to escape from the police. He manipulated me from start Hát to ebből hogy finish, mosakszik ki? and to think that I played an indirect part in his crimes. Nagyon brutál. Közben kirakott rendet. A könyvek vannak ide felhalmozva. Ajaj. Hol a kutya? Meg a kutya helye? Az sincs itt. Van valami. Holmes's pipe. Broken. I didn't notice it the last time. Már megint egy izé. Na, azt most már körözik a hölgyelő meggyilkolásáért. Fogadjuk ezt is, az a izé írta, az a riport, az újságíró. Hűha. Most amit mi tudunk, abból is az jön le, hogy a Holmes dobta ki az ablakon a felügyelőt, meg hát ő mondta, hogy felgyújtja a malmot, szóval ő gyújtotta fel a malmot is. Az anyja. Jó, ez most csak egy ilyen izé, hír. Today's Mi a newspaper. tököm? Mrs. Hudson must have left it early this morning. Baines's murder has made the front page. The news has spread quickly. The poor man shot at point-blank range. He had faith in Holmes right to the end, and it cost him his life. Watson teljesen lemondott a Holmesról. Úgy látom. We think that we know the people around us, those who are close to us, who are part of our everyday lives. Hát mondjuk itt parents, aztán tényleg minden a colleagues, Holmesra mutogat, szóval... companions, friends. Then something unexpected happens, and it tears away the blinkers which we have chosen to wear. And it's at that precise moment that we finally see the true nature of those who Főleg ez, hogy még always nekünk sem mondja meg a mattered the játék, hogy milyen papírok vannak, mi van azokon a papírokon. most. But in Holmes's case, what could have pushed the man, whom I have always considered as honest and loyal, to sink to such barbaric crimes and cold-blooded murder? I don't have the answer, but one thing is certain. Up until today, I had a friend. Ajaj. A noise. It's coming from the flat, I'm sure. Igen. Ugye azt vagy gondoltam, vagy gondoltuk ki, hogy a vízi áll az egész mögött a herceg. És
Felügyelő a kifutó fiúja. Simán lehet, hogy le akarta lőni a Holmesot, és az meg ugye megvédte magát, mert mondta neki, hogy tudom, hogy rájöttem mindenre, de én most itt elintézek, aztán nem jött össze. Nézzük meg a Holmes szobáját. Holmes! I know you are in there! Holmes! Open this door immediately! I think that I would rather not. Ó, ezt álmodta. Tell me the truth, Holmes! I need to know! Ezt You have álmodta. no right to keep the truth from me! Tell me! I am sorry, Watson. Open Ezt this álmodta. door, or I will break it down! Múltkora. The door is Ezt álmodta múltkora, Watson. You've driven me to this! Oh. És ugye ez volt? Abban nincsen golyó. Meghúzta a ravaszt, azt a ravat. Ó, jé. Na. Mi? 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 Mi a fasz? Már bocsánat. He? Most mi van? Why did it have to come to this, Holmes? All Ah, those years mi? of friendship and respect, of trust. Everything that we went through together. And you deceived me all along. Damn you. I wish that I had seen through all of your lies. But now, it is over. It is all Ezt hogy over. fékelhette vajon, hogy fejbe lőtte magát? After so many days of relentless investigations and sleepless nights, I returned to the Thames area, to Gondolom the nem volt very meg. place where the bishop's nephew had És died. hát feltételezem. I only had one trail left to explore, one last desperate attempt to understand recent events. Ja, itt esett bele a I izéja. descended into the putrid, dark, suffocating depths of the town, the sewers. The fresh breeze from the Thames gave way to the stale, dank air of the dark tunnels. Aha. A shadow moving through an underground labyrinth, tormented, wandering through this humid, oppressive purgatory. What I might find mattered little. The most important thing was to keep moving. Watson alone. Achievement. Mi I az? can see something. Cigaretta. This butt is still dry, despite the surrounding damp. Most dobhatták It el. was thrown here not so long ago. Let's be careful. Van nálunk valami? Egyébként nincs. Üdvös a táska. Na jó. Ó, csoda trutyi. A trutyi. The bars are completely rusty. Eljön. The bars on this grate are Ez is completely frostás. rusty. The bars on this... The bar... Ezt már tudjuk. The bars on this grate are complete... Ez azt jelenti, hogy ki tudjuk szedni, de nem lehet kiszedni, vagy... The bars on... The Rúg el bele bar- Watson, nem rúg be. Na jó. Új! This must be a service trapdoor used to release the water in the event of the sewers overflowing. An iron ring. An iron ring. An iron ring. This must És most mit csináljuk azzal a... Na ebbe kéne a... an iron ring.
Az a vasrúd, nem? Rozsdás. Hogy azt nem ki? Ki? Wire. Drót. Lehet, hogy azzal lehet leszedni a izét. Ott lógott ott egy drót. Jó, próbáljuk meg leszedni a... Vagy nem, hozzá kötni. Na várjál. Utyi. This must be a service trapdoor. That's of no use. Semmi haszna. An iron ring. Akkor nem. Akkor menjünk vissza az izéhez, a vasrúthoz. The bars on this grate are the bar. Most ott vagyunk, ahol voltunk. The bar. The bars on this grate are Nem hagyja, csak dumál. The bars. És ami ilyesmire gondoltam, hogy dróttal el lehet vagdosni, ha annyira rozsdás, de nem hagyja. Pedig be van rakva a drót. The bars on the bar. The bars on the bar. Csak ezt mondja. The bar. Ugye semmit. Csak a cigi darab van. A cigi... Piece of rope that floats. A kötél, most kiványassz a vízből. Fú! It's very heavy. Heavy? Mi van a végén? Azt a... A body. Basszus. It was weighed down by the anchor. If Mi I can a retrieve tököm? the Ez meg anchor, I kinek a can use it as a hullája? grappling hook. There. A hullát meg csak ott hagyja. Jó, egy hulla, nem baj végül is. Mindennapos dolog. Csatornában a hulla. Semmiség. Ugyan már. Úgyse lehet már rajta segít. Nem tudom. Próbáljuk meg akkor a izével, a csákkel, vagy horgony, vagy mi a tököm az. Elhúzni a drótot, vagy a vascsövet, nem? The bars on this grate are Jó. completely rusty. The bar. Ez se. Nem lehet összefűzni. The bars. Nem jött be. Jó, nézzük a izét. Na jó, azért érted csak... Na. Hogy egy hulla, de arra te úgy ott hagytál. This must be a service trapdoor used to release the water. That's of no use. Ezt se lehet betenni. Hát, regem. That's of no use. That's of no use. Akkor nem. Akkor menjünk vissza. The bar. The Még bar. egyszer elmondja. The bar. The bar. The bar. De itt ez a nyombottság, ha húzd már bele, aztán kihúzzuk, na. The bar. És nem.
Egy hullát kéne kibányászni? Nem láttam rá. Na jó, menjünk vissza, hát a kibányázta a hullát, nem tudom. Igen, de nem csinálja meg, érted? Hullát nem kell kibányászni? Vagy kihalászni? A hulla eltűnt, elmerült. Na, még ott van? Csak ott lebe. Lol. És fordul rá. Hulla. Nincs ám ez semmi. Hát ebből a szempontból szerintem akkor a hulla nem érdekes. Semmi, mert hullába csinálni semmi. Az csak ott van, viszi a csatorna, vagyis hát nem viszi, de... Nem lesz, nem csinálja meg. Hullára nem reagál. Semmi. A hullával nem lehet mit csinálni, az csak úgy fogta a horgonyt, vagy a csákját. Nézzük meg így azt a rozsdás izét. The bars. The bar. Ugyanazt mondja, úgyhogy nem. Nem. The bar. Ugye az a néniké? Oda mutogat. The bars on Yes. this grate are completely rusty. Nem tudom. Azt látod, nem tudom. Aha. Mi az? Try. Now let's pull the boat back here. The boat is tied up on the other bank. It's impossible to pull it back to me. Most kéne ez a szar. This must be a service trapdoor used to release the water in the event of the sewers overflowing. Igen, és most kéne... That's of no use. Na most kellene az a szar, az a izé, nem? Jó, oké, várjál. Hát ha most engedi. Olyan mondom, ettől én megörülök, hogy ebben a játékban minden csak akkor lehet pont úgy csinálni, hogy kitalálták a izék. The bars on the Még most se viszi el. Én tudja, hogy ez kéne. Valami ilyesmi. Na várjál, visszanyik a hajóhoz. Csónakhoz. This must be a service trapdoor used to release the water in the event of the sewers overflowing. It will be better not to jump. I really don't fancy falling into that foul mud. That's of no use. Viszem el. És akkor gondolom, kiveszed a rudat, és akkor ide be tudod feszíteni, és akkor nem hajlik le, és akkor át tud venni a csónakba, érted? De nem lehet kiszedni azt a nyomvat rudat. Mert nem. That's of no use. Pedig a drót van nálam, és valószínűleg azzal kell elvágni, vagy ilyesmi. De nem. It will be
bars on the Elképesztő. the bar the bars on the bar the bars on the bar the bar the bar the bars Szerintem on this grate are complete. The bar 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 the bars on this grate are completely rusted. egyáltalán semmit nem csinál. Feltesszük a izét. The bars Ugyanaz. the bars on this grate the bars Csak egy más reakciót nem the kapunk. bars the bar the bar the bar the bar Hihetetlen. the bar the bar the bar the bars Anyám barogás. the bars the bar the bar the bar the bar the bar És nem. the bars on this the bar the bar the bar Vicces, the nem? bars on this grate the bars on this grate are the bar Semmi más reakciót nem kapunk innen. this bar has come away in my hands. Jó. Megpróbálj kezdzel, de ez nem egyenes, az a baj. This must be a serv. Létrefok. That's of no use. Nem jó, akkor a létrefokkal kéne kifeszítenie. Na, várjunk csak. This will be useful. Aha. Csak kiszedte valami. Most visszavisszük a izéhez és berakjuk oda. No. This must be a Na that's jó. of no use. Nem jó, akkor még össze kell kötözni a dróttal. Nem. Az sem. Miért nem jó ez most itt neked? That's of no use. Miért nem jó ez? Hé? This must be that's of no Nem értem. that's of no use. Nem jó. That's of no Esély. Jó, akkor még nem jó. Már nincs semmi. Semmi. Semmi.
Cigaretta. Nem. Nem jelzés nincs már. Csak ott a izénél, annál lehajtónál. Na. Akkor mit tudunk kombinálni mivel? Ezt nem. Ó! Ó, mi a haláltakam? Jó, akkor most. Hogy rakta bele a létrefogba azt a rudat? Oké, most akkor kitámasztjuk. Most el tud sétálni. Azaz. Ez mi? Véres rony. Ez meg mi? Amilyen hétköznapi gépből származik. Itt még van valami. Footprints. Someone has been here recently. Footprint. Nem megy át. Nem megy át. Footprints. Nem volt a szátjön, nem? Nem. Hogy átjött? Jó, akkor átjött. Hát egy zsákutca. Nem arra, erre, de nincs semmi, de van. Talán közelből meg tudjuk nézni a hullát, vagy nem tudom. További nyomok. I need something. Jó, ez a sár jól bírja itt ezt a izét. Szerintem ennél tisztában nem lesz. Incredible! This grate is new Az annyi. and has a mechanical locking system. Oké. Ó. Oda kéne eljutatni, oké. Aha. Jó. És ezek még nem mozognak. De akkor ide kéne elvinni valahogy. Hozzá, akkor ide le.
Ide kéne eljutott, és akkor innen tudjuk levinni. Ide pedig innen. Ide pedig innen. Viszont ide megint csak onnan, úgyhogy a zsákutca. Vagy pedig innen. De ide meg csak innen. Ide meg sehonnan. Aha, ezek nem mozdíthatók, gondolom én. I need something. Mi? És már nem jó. De várjál. Most fog? Erre? Erre? Most le? Jó lesz, jó lesz. Aha, ez az első fázis. Oké. Ravasz. Ravasz. Akkor ide, innen. Ide viszont innen. Vagy innen. Ide viszont... Vagy pedig... Ide hogy jutunk el? Ide innen jutunk el. Ide viszont innen jutunk el. És ide hogy jutunk el? Vagy pedig... Nem, de nem jó, mert ott nincsen. Csak innen tudunk eljutni. Föl. Ide meg innen föntről. Ide hogyan? Itt hogy áll meg? Mert csak innen lentről áll meg ott. Jó, de ravasz vagy. Ezek még nem mozdíthatóak. Úgyhogy nem jó. Elindulni csak fölfelé tudunk, az biztos. De megyünk ide, az zsákutca. Nem csak fölfelé megy. Fölfelé nincs sok értelme menni. Lefelé megyünk, akkor ott van. De ha eljönk erre, akkor meg itt lesz. Ha meg lemegyünk, akkor meg ott lesz, úgyhogy ez se jó. Innen meg csak fölfelé megy már megint. Innen meg csak visszafelé, szóval ott vagyunk, ahol voltunk. Innen meg megint föl, és akkor beszorult. Közben meg nem lehet elkapni. Szóval ez így nem jó. Igen, még egyszer. Tehát ide, innen. Ide pedig innen, föntről. Vagy innen, de mivel ez be van zárva, innen csak innen lehetne, tehát ez nuku. Szóval innen föntről. Itt, és ide hogy jutunk el? Ez a kérdés most. Hogy itt hogy áll meg? Mert ide el tudom hozni, de ide. Mert ide elviszem. Ide. Le. Az a baj, hogyha itt elhozom oldalra, akkor ide be fog jönni. Vagy, várjál. De föl, de át, ide le. Mindig nem jó. Még mindig nem jó. Ide. És ide. De ez itt nem fog megállni, nekem az a baj. Ez itt nem fog nekem megállni. Igen, jöhetne ide is. Oké. Jó, oké, megvan, meg lesz, azt hiszem. Csak vissza. Ide. Hogy néztem? Francba az előbb meg volt.
Majdnem már. Nem meg volt. Jaj. Azt túls elfelejtettem. Hogy ide kell jönni, és akkor ide föl, ide át, és akkor úgy már meg lesz. És akkor ide hogyan? Innen. Ide, innen. Föl. Ide kell jutnunk. Innen, ide. Ide, innen. Nem jó. Arra meg volt. Ez biztos, hogy csak fölfelé tudunk menni. Így nem jó. De innen. Innen föntről. Jó. De hogy jutunk el? Ide is egy... Aha, oké. Várjál. De akkor nem, ott még nem jártunk. Nem jó. Vagy de az előbb itt nem itt voltam az előbb? De. Akkor várjál. Hogyan volt? Igen. Igen. Jó, föl. Nagyon jó. Jó, és most le. Most be. Szia, Luci. Igen. És akkor végig. És akkor föl. Akkor el. És akkor megvan. Jó. És lesz a harmadik fázis is, Luci, mondom én. Oké, akkor... Hát, ide, innen. Ide, innen. Ide, innen. Ide, innen. Ide, innen. Ide meg innen, ami innen. Ide pedig... Aha. Na, ide honnan? Vagy nem, föntről ide. És akkor már úgy... Vagy nem jó. Vagy nem jó? Akkor még egyszer. Lentről nem jó, tehát ide, innen kell. Ide viszont innen. Ide viszont csak innen lehet, ami innen. Ami innen. De viszont ugye lentről az már nem jó, tehát innen kell. Ami ugyanaz, mint innen. Ami ide föl van. Ami... lehet mondjuk innen. Ami lehet innen. Ez innen, innen. Innen. Ahol megvan. Tehát erre. Le. Erre. Föl. Erre. Le. Igen. Föl. Igen. Ott le. Ott le. Le. Ott föl. Nem lesz jó. Mit néztem el? De jó lesz. Ott el. Ott föl. Ott vissza. Ott le és be. Jó. Oké, kinyitottuk. Nagyon jó. Menjünk le. Come on, John. Courage. Gyerünk, Dr. Watson. Ó, a cicák meg éhesek. Jaj, már fél 9 van. Ő az anyja. Unyaltú fickók. Most a kizét püfölik a Watsont? Hol szó? Most itt püfölnek majd. Aua! Aha. Még egy Dr. Watson a felmentő sereg.
Ez a Holmes? Ez a Holmes lesz. Vagy ki? Na most mi van? Mondom én. Az micsoda izé volt. Very glad to see you, Watson. Hogy csinálta meg, hogy fejbe lőtte magát, és... Jó, a izébe, a sorozatban is volt. Hogy kinyírta magát, aztán izé... Vagy hát mégsem. Oké, ezek meg olvassák a könyvet. Mit csinál az a gyerek? Nagypapa? Mi? Sherlock Holmes unokája? Yes, and my grandpa saved him. Read it. Meg a Watson unokája? Na, ilyen halál. You are alive. I don't know what to feel, relief or regret. Haha. Watson, my friend. Na most már elmondhatnád, hogy mi van itt, mert You most are már not in izé. good state, Holmes. Hát ez enyhe kifejezés. De az képest, hogy halott, egész jól néz ki, nem? Neither are you. I suppose not. Can you walk? Not without your help. Why did you fake your own death? Jó And is who fék are volt. those men? Elég hihető I fék have volt. to carry on with the investigation alone. John, I'm innocent. I'm not an accomplice of those men. Look at me. Do I look as though I could be their boss? Am I in a position to give such orders? What Jó, a hát most relief. nem, de azért eddig azért nem mondanám, hogy nem God, what a biztos, relief. hogy úgy nézték But ki. how? Curare, hemlock, a few Indian plants and sheep's blood. Az oké, de a to create the fejlövést hogy impression csináltad, of haver? death. A pathologist who owed me a favor for the Jó death vér. certificate. Holmes, I was No. talking about this Mondjuk, affair. oké, of- nem megy Will bele a explain részletekbe. everything, my friend, but we must leave here. Yes, let's go back to Baker Street. I'll help you. Lean on me. Oké. Home at last. Lazarus I've feltámad. missed this old Feltámad, room mint very Lázár. much, Watson. I put everything back in place after Baines went through it, but I didn't stay here. I couldn't face it. Sit down, my friend. It is time for you Na. to know the full details of this Explanation case. time. Vagy mi? First of all, I must apologize for the distress that this has caused you, and for my behavior, which was, I know, quite abominable. I can only hope that by the end of this explanation you will understand leszek. that I behaved in such a way only to protect you, and that it caused me great Igaz, pain amit to mondtunk, see hogy your van-e benne trust and valami. confidence in me ebbing away. From whom or what did you wish to protect me? From Professor Moriarty. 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 Ő is megjelent? Még We eléggé should not have hasonlít rá. taken pity on him in that Swiss asylum. Do you remember during the case of the Awakened? Our indulgence has cost Azzal nem us játszottál? dear today. He's responsible for the bishop's murder? Yes, but that was only a small detail in his plan. A detail which he had to eliminate as it compromised the whole of his diabolical project. The bishop had in his possession a document which he suspected as being one component of a larger puzzle. The ramifications were unknown to him, but he considered the matter as sufficiently important that he should consult me. Oké. The day before our macabre discovery, his nephew, who was in his confidence, brought to him an important element which helped him understand Moriarty's grand plan. It was at that moment that two men began to comprehend the seriousness of the Igen, csak situation. nem tudott vele The beszélni. bishop then decided to contact me. Against his nephew's wishes? Was that what they argued about? Yes, but Moriarty found out that the bishop Igen. knew of his projects, and he arranged for his murder. The murderers were also supposed to bring back the document that the nephew, young Hampford, found, but they were unable to open the Azt nyilván nem volt safe. semmi, nem? What was the document? Evidence of Prince Woodville's Otta, implication in the otta. project. The nephew must have retrieved it from the Royal Archives, where he worked. A link to the crown. Yes, Moriarty wanted to overthrow Queen Victoria and place the prince on the throne of England. But that's impossible. He would have needed to create an incredible coup d'etat. Patience, Watson. First of all, Moriarty placed his pawns so they might begin to develop and encourage a tense atmosphere.
ready to discredit the Queen and thereby raise Woodville's popularity. And provoke a famine, so that the prince's soup kitchens could begin distributing food and he would appear as a hero. Exactly. Moriarty quickly learned that I was making inquiries as to his plan and, without wishing to sound vain, he knew that I was the only person capable of upsetting his schemes. He therefore set up a plan that I be discredited and thought of as a criminal. And you played along with him. Precisely. Allowing him to believe that he had succeeded was the best way of ensuring that his attention was no longer fixed on me. Why didn't you say anything to Scotland Yard? Did you not think it strange that Inspector Lestrade was away for weeks? What? You mean to say that Baines was working for Moriarty? I understand. The Ja, bishop's Moriarty murderers were in the hagytuk ki. hands of this Bár traitor, mondjuk and you várható were volt, hogy therefore at a megjelenik. dead end after our investigations at the opium den. Yes, and Baines' authority allowed him access to the police De végülis archives. majdnem. Jó? He changed and forged all the charges in the documents that you saw at Judge Beckett's house. It was also he who substituted the Samoan necklace for a vulgar copy. So that was why the judge went to Farley's, to obtain Baines's false information. Precisely. But they each found themselves as instruments in Moriarty's strange orchestra. Judge Beckett received entire books full of charges against me, and a journalist such as Farley will not hold back when he gets the chance to make the front page of all the newspapers in England. With regard to Farley, it was a mere case of professional misconduct. And to think that I held you responsible for the explosion at the judge's house. What a relief! But why did Moriarty have him killed? He was on the point of discovering that all the documents supplied by Farley, and therefore by Baines, were false. Exactly the opposite to what our enemy was anticipating. Yeah. And where did the poison fit in all this? Unfortunately, I do not possess all the information on this subject. The first time that we saw the effects of this substance on the body of the bishop, the poison was evidently only at an experimental stage. It was much too potent to do anything with. Mikor lesz a Holmesnak gyereke? But in the second Unokája van. case, Kurtz, I didn't notice a great advance. However, there was one. The poison was no longer fatal. Yes, but the madness was still there. I should remind you that he attempted to devour his own dogs. Correct, Watson, but it was not the second case, as you supposed. Remember the number of other incidences of madness, either collective or individual, relayed in the press in the days prior to it? You mean to say? That Moriarty tested this dangerous mixture on a large number of guinea pigs. Apparently with little success, as all those people are now dead. I say apparently, because I do not have the least idea as to the result Moriarty was hoping for. And that's where Hans comes in, isn't it? Moriarty needed him to devise the substance's final formula. And so you helped Hans to escape, so he might lead you to it. Yes, but things did not go as I had Megötték a planned. kezüket. The professor's men got their hands on him just after his escape. And you lost his trail. Yes, but I doubted that Moriarty would take Hans to his lair. To find him, I had only one trail, the bomb placed at the judge's house. The trail of the 3 Russian brothers. I found out about the mill by having the anarchists' trail followed by the children in my own secret police. Once again, their help was a determining factor. As regards knowing where to locate Moriarty's lair, I hoped to find the information in the attic of the water mill. I got to it only just in time before Baines turned up. And you were stuck then, weren't you? Allowing him to arrest you would have meant certain death. Regrettably. But Moriarty's plan worked in any case, as after killing Baines, I became England's most wanted man for the murder of a Scotland Yard inspector. And so you had to make sure that people forgot about you. Therefore, you orchestrated your own death so that you might continue your investigation discreetly. Oh, that was a terrible time for me, Holmes. Szegény volt. I am sorry, my dear fellow.
Well, the important thing is that you are well and truly Nem alive. ismer vámpír. Yes, but it is not over yet. Ott a Moriarty will vízesés take képe. action one day or another. You were saying that you had found Moriarty's Moriarty, yeah. hideout. Where is it? In an abandoned fun fair Úgy on the néz. outskirts of London. It is quite certain that they are Na. all there. Shieldman, the prince, and of course, Moriarty. Na, If Moriarty puts the prince on the throne, he'll have his hands on the reins of the kingdom. Her colonies, her diplomatic network, her riches, everything. Yes, including the army, the war fleet, everything he needs to help him conquer Europe, and eventually, I suspect, the world. Holmes, we have to be quick. His plan hasn't been put into action yet. Perhaps it's not too late. Let us go immediately, Watson. a Wosley. Do you really believe that Moriarty is in there behind that fence? Something in the wind seems to suggest it, Watson. I have a peculiar acid taste in my mouth, if that is what you mean, Holmes. Well, yes, the air is tainted still with toxic fumes from the factory chimneys. I believe that I read about this place. The fun fair was abandoned after the factory was built so close by. It was said that even the ice Kis cream füstös tasted témé. bitter. Aren't you curious about the warehouse down there? There seems to be some strange activity taking place inside. Strange and in keeping with Moriarty's activities. Let us go and see what they're up to. Mondjuk. Here is a good place to try and get through. Igen, azt mondom. This crate isn't large enough for us to get over the wall, nor to see okay. what is on the... That could be used as a weapon in a necessity. Vettel valamit elve. With this cable car, we can get up onto the warehouse roof. Takes me. This motor is from the cable car. Look at this hole. This motor needs a starting handle. Visszakaptam a bicskámat. Look at this hole. This motor needs a starting handle. There's a little petrol left, but not enough to start the okay. motor. There's a little petrol. Look at this hole. Akkor ez a rúd nem odavaló. 2-6 mix. Vodka. There's a little at the bottom Vodka. of these bottles. Russian alcohol. Holmes, the three brothers. Na, lehet. There are two guards in front of the main entrance. We will have to find another way in. Okay. This motor is from the cable.
There's a little petrol left, but not enough to start the motor. Moriarty professzorra. This crate isn't large enough for us to get over. Hogy nem megy tovább. To the warehouse, quick! This crate. Here is a good place to try and get Hol az a izéhez a... Utkával megy. Ej, vissza! This motor is from the cable car. Egy Here's what we otkával. can use Oké. for fuel. És akkor vasrúd, az miért nem jó izének ilyen? Look at this hole. This motor need empty. Judging by the smell, I would say that it's an oil reservoir. Given the maintenance, this cable... True, Watson. Empty. Look at this hole. Empty. Olaj kell, meg valami izé, kurbli. The lever is stuck. Ó, hogy látod? Hát ezt leszettük. A Oké, crank. kurbli megvan. És egy kis olaj kéne, nem? Ja. De megvan a kurbli, úgyhogy már csak olaj kéne. The lever is stuck. És itt egy kis olaj. Ha? Cutting pliers. Rapófogó. They could be useful. Olaj? Nincs olaj. To the warehouse, Az quickly, anyád. Holmes! The lever is stuck. Nem, harapófogóra nem. Nem ragál. Itt is van valami. Oké, ezt leszedjük róla. Nagyon jó. Olaj! Oh yeah! Hát most már mindenütt megvan, amit akartunk. The lever is stuck. Aha. The lever is. Jó, egyelőre akkor ezt hagyjuk. Menjünk vissza az izéhez. This motor is from the cable car. Olaj! Ja, olajos pa... Oda bele. Let us hope it works. Jó, kurbli. Jó, oda The bele. crank is in place. Nagyon jó. Kurblizzuk meg. We are going to separate. I will find a Nagyon way jó. to the fair, and you must investigate the warehouse. Very well, I'll do that. There is no one on the roof.
If the machine should get out A of control, féket. then Ez just már use the úgy nem brake. tetszik? There ought to be one. I should hope so. Anyway, there's no other choice. And when I've found out what is going on down there, what should I do then? Come and join me in the fairground. You can follow my route to get over the fence. Then you should find me easily enough. Good luck, my dear fellow. Hol a fék? Come on, John. Courage. Akkor menjünk. Azért volt beragadva, mert nem ment a motorra. Jól van akkor. Megyünk az éjszakába. Most megállottak, semmi közepén. No one seems to have noticed me. Addig jó. Now I must try to find out what is going on here. I must find out. The bags contain rubble. They're tied up with goods. It's a miracle that this reservoir is standing. The feet are being eaten away by rust. I'll keep the rope. Jó. Csak nem kötelet. It's a miracle that this reservoir... It's a miracle. Tud mászni a tetőre. Négy. Oh! Ja, lehet. Minden kötelet összeszed? Úgy néz ki. Ó. Hatszik. Cards from the soup kitchens. They Hoppá. appear to be Miből van az a queuing up. leves? It's a miracle that this reservoir is standing. The feet are being eaten away by Later. rust. Oké. Domáztunk. A large dry cloth. Azzal fogjuk betörni az ablak. Vagy nem. It's too dark inside this reservoir. It's impossible to see anything, but I can hear a slight lapping of water. Visszamászunk. Másztunk vissza. Jó. It's impossible to reach the water. It's too far away. It's impossible to reach.
impossible. Nem jó. Innen nem sehova. It's impossible. Na várjunk csak. Lépcső. I must find out what is going on inside this warehouse, but have to be careful. The place is full of guards. My cloth is too dry. Pont egy őr. Azt fölveszem észre. An empty bottle. It's too dangerous to go any further. Aha. Oké, leeresztünk. Majd jó, bevizezzük, nem? Leengedjük az üveget, és akkor... Vissza! Vissza! Leengedjük a kötéllel az üveget. Nem oda! Nem oda! Nem! Ez a nénikéd! Vizet. Blügy. Jó, most visszamegyünk. Mondom, visszamegyünk. Hello, bácsi. Uh-oh. Mennyien vannak? Azt, mennyien vannak. Meglátott. It is inside these warehouses that Prince Woodville's canteens on wheels are filled up. And Hans is there to add his poison. Yeah. That siren is a signal to open the doors and let out the carts of poisoned soup destined for London. I wonder what Holmes is doing at this moment. Ez alatt. Viszont lehet, hogy ezt majd legközelebb fogjuk csak befejezni már, vagy pedig
tudom, mennyi lehet még hátra vajon. Mennyi lehet még hátra vajon? Na jó, mindegy. Ja, a cicák nagyon nyűgösek már, úgyhogy muszáj kaját adnom nekik, de akkor szerintem majd nem csapjuk össze a végét, aztán akkor legközelebb. Szerintem legközelebb be lesz fejezve valószínűleg. Meglátjuk. Jó? Igyekszem holnap, de ha nem sikerül, akkor vasárnap. Úgyhogy, de jó haladtunk. Végülis, szerintem. Meg részben jó volt az is, amit kigondoltunk, szóval teljesen oké. Úgyhogy, ja. No, köszi szépen, hogy itt voltatok, és akkor valószínűleg a végjáték jön a következő alkalommal. Meglátjuk. További kellemes estét. Sziasztok. Köszi még egyszer, hogy itt voltatok.